Elnézést, ne fogja a kameránkat, elnézést, ne. Mit csinál? Egy olvasónktól kaptuk a fülest, hogy kedden Semjén Zsolt Csákberényben tart fórumot. Az eseményt Törő Gábor, fideszes országgyűlési képviselő szervezte. Vécsé László polgármester. Plesinszky Judit, a Telex újságírója. Telex? Igen. Aha. Igen. Volt meghívó? Hogy? Igen. Én vagyok a rendező. Aha. Az én bérlem a termet, azért kérem, hogy nem mindegy. És úgy hallottuk, hogy lesz sajtótájékoztató is. Van, akinek lesz. És nekünk is lesz? Hát ezt majd megkérdezem a elnök helyettes urat. Szia. Milyen törvényi alapon foglalták le az ukránok pénzét pár nappal ezelőtt? Gondolom pénzmosás gyanúja alapján, de az a helyzet, hogy én nem vagyok se ügyész, se nyomozótiszt. Én személy szerint azt gondolom, hogy ez a háborús maffiának lehetett a pénze, és azt se tartom kizártak, hogy Magyarországon ukrán érdekeket szolgálók is ebben részesedhettek volna, hogyha nem nyernének a hatóságok. És milyen bizonyítékai vannak a pénzmosásra? Van egy nagyon egyszerű, hogyha az ukránok megmondták volna, hogy kinek vitték, hova vitték, mi módon, akkor nem tenni fel most ezt a kérdést. Tehát titkolóznak az ukránok? Az osztrák bank és az ukrán bank is azt mondja, hogy 2022 óta így csinálják, átszárítják Magyarországon ezeket a pénzeket folyamatosan, és a magyar hatóságok erről minden egyes alkalommal tudnak. Igen. Kinek ment a pénz, hova ment a pénz, miért vitték Magyarországon keresztül, válaszolt az ukrán külügyminisztérium, válaszolt az ukrán nemzeti bank, válaszolt az ukrán bank, nem válaszolt. Tehát az a helyzet, hogy azért verik a harci dolgokat, mert vélhetően sárosak. Kinek szánták Magyarországon ebből a pénzből? Tehát önnek a kérdéseit nem nekem kellene feltenni, hanem az ukránoknak. Hát ugye az osztrák bank és az ukrán bank is azt mondja, hogy mindent legálisan csináltak, és teljesen el vannak papírozva, és 2022 óta így csinálják. Kommenteket, ott is követelik, hogy Ausztriában is vizsgálják ezt ki. Kinek szánták ezt a pénzt? Brüsszelieknek szánták, Magyarországra szánták, vagy Ukrajnába szánták különböző személyeknek. És mi volt az a gyanúra okot adó jel most, ami 2022 óta önöknek nem tűnt fel, mert folyamatosan így vitték a pénzt az ukránok Ausztriából Ukrajnába. Mi volt az most, ami ilyen gyanúra okot adó körülmény volt önöknek éppen most? A választás előtt egy hónappal. Nagyon megtisztelő, de esküszöm önnek, hogy én nem vagyok egy nyomozó tiszt, de még az ügyése. Honnan kéne nekem ezt tudni? Nem tudjuk valójában, hogy ki és miért küldte ezt a lóvét. Azt tudjuk, hogy az ukránok nagyon idegesek. Nyilvánvaló, hogy a kőolajvezeték elzárásától nem volt független a lépésünk, mert ugye ha megzsarolnak bennünket, azért mégse lehetünk annyira hülyék, hogy hagyjuk magunkat. Itt akkor arról van szó, hogy politikailag motiváltan hivatali visszaélést követtek el? Visszaélést biztos, hogy nem követtünk el. Azt gondolom, hogy Magyarország érdeke az, hogy minél előbb megnyissák a kőolajvezetéket, ezáltal a magyar rezsicsökkentés továbbra is fenntartható legyen, és mindent elkövetünk annak érdekébe, hogy ne játszon össze Magyar Péter, Brüsszel és Ukrajna, Magyarország gázolaj, benzin és a energiaellátásában. Itt a Lázár János azt mondta, hogy azért foglalták le ezt a pénzt az ukránoktól, mert hogy nem jön az olaj a barátság kőolajvezetéken. Ez nem hivatali visszaélés ön szerint? Nem. Hát akkor mi? Nem tudom. Ennek a kormánypártok képviselőjeként nincs erről véleménye, hogy mit mond a minisztere? Azt gondolom, hogy jót mondott. Én kiállok a miniszterem mellett, miniszterelnökünk mellett, meg az egész közösségünk mellett. Ez nem egy hivatali visszaélés? Ez annyiba függ össze, hogy mind a kettő az ukránokkal kapcsolatos. Nem jön az olaj, mert az ukránok politikai okokból elzárták. Ez egy dolog. Egy másik dolog pedig az, hogy vélhetően pénzmosásban vannak, vagy még rosszabban, egy választási csalásban, ahol a kormánnyal szembeni politikai erőket akarták ebből finanszírozni. Én nem tudom pontosan, hogy van. A kettő úgy függ össze, hogy mind a kettő kapcsolatos az ukránokkal. Ez sajtótájékoztató, az sajtó nyilvános lesz, ahogy én tudom. Én se tudom, hogy mi a lecke. Nem nyilvános tér, jó? De sajtótájékoztatóra. Majd ha megkezdődik, akkor... De a sajtótájékoztatóra bejöhetünk, a Törő úr azt mondta. De a Törő úr azt mondta, hogy be tudunk jönni. Mit szól ahhoz, hogy Putyin elnök pár napja azt mondta, hogy addig jön földgáz Magyarországra, amíg olyan politikát folytat, mint ami most van? Hát ez a Putyin elnök úr véleménye.
Az orosz elnök szerint Moszkvának előnyösebb lenne már most állítani az Európába irányuló gázszállításokat az EU határideje helyett. Magyarországnak ugyanakkor továbbra is szállítana gázt a jövőben, feltéve, ha tartják magukat a mostani politikájukhoz. Lehet, hogy ez Putyinnak a véleménye, de ez Magyarországot érinti, hiszen az orosz elnök azt mondta, hogy addig jön földgáz, amíg az a politika van, mind itt. Ezt hogy értékeli, ez nem a szuverenitásba való beleszólás az orosz elnök részéről? Véleményem szerint nem. Azt mondta, hogy addig jön az olaj, vagy a földgáz, amíg ilyen politikai helyzet a Magyarországon, mint most van. Csak eldönthetik, hogy a saját földgázukat kinek adják. Ez így nem zavarja önt, hogy az oroszok feltételekhez kötik azt, hogy milyen, hogyan, mikor és hogyan adják a földgáz Magyarországnak? Vagy bocsánat, van ennek a kérdésnek értelme? Hát kit érdekel az, hogy engem zavar-e, hogy az orosz elnök mit gondol? Hát milyen befolyásom van nekem az orosz elnökre? Ezt nem tartja zsarolásnak? Mit? Kinek? Mit? Putyin részéről, amit mondott. Hát nekik van földgázuk. Azzal kötnek szerződést, akivel akarnak. Velünk kötöttek egy nagyon előnyös szerződést. Hogy ezek után, ami persze egy teljes fikció, hogyha nem mi lennénk kormányon, ők kötnének vagy nem kötnének, mi közön nekem ehhez? Maga a rendezvényünk az nem sajtónyilván, ha ez jó önöknek így. De miért nem sajtónyilvános? Ilyen nincs, mert hogy nem nem. sajtónyilvános. Hát, ha aktivista találkozót adok, akkor nem sajtónyilvános. De a jog szerint nincs ilyen a sajtónyilvános, egy kampány közepén vagyunk. És a miniszterelnök helyettes tart egy kampányfórumot, ami közérdeklődésre számot tart. Legalábbis ezt tudom idáig mondani, jó? De azért szeretnénk megnézni, hogy mit mond a miniszterelnök helyettes úr a kampányban az aktivistáknak, a híveknek. Demokrácia van, legyen úgy. Jó, köszönjük szépen. Önök úgy adnak el Magyarországról dolgokat, hogy azt nézik, hogy milyen politikai berendezkedés van egy országban? Nem, de egy másik ország nézheti ezt, nem? Az Európai Unió nem ezt nézi? Hát ő most az Európai Uniót támadja. Ők azért nem vesznek orosz energiát, mert szerintük ideológiailag nem felel meg a politikai szempontjaiknak. Hát akkor kiköti ideológiai vagy politikai feltételekhez az üzletet. Egyelőre az Európai Unió. Nem az oroszok nem adnak el az EU-nak, hanem az EU nem hajlandó megvenni az oroszoktól. Akkor kiköti ideológiai feltételekhez. Tehát tessék a Ursula nővérhez fordulni. Jó, köszönjük szépen. Köszönöm szépen. De van még olyan szívesen. Megnézzük a fórumát. Igen. A miniszterelnök helyettessel még a fórum kezdete előtt az utcán tudtunk interjúzni, de amikor beléptünk a művelődési ház ajtaján, ami egy közintézmény, a csákberényi polgármester, Vécsei László úgy döntött, nem mehetünk be, és erőszakosan kilökött minket az ajtón. Megnézzük a fórumát. Igen. Szia! Kibérelték ezt a termet. De elnézést, ne fogja a kameránkat, elnézést, ne. Mit csinál? Megmondták, hogy nem sajtónyilvános. De megmondták, hogy nem sajtónyilvános. Zárt körrendezvény. Nincs olyan, hogy nem sajtónyilvános valami. És a szemüvegem viszont leesett oda, amikor a polgármester úr ellökött engem. Parancsoljon. És szeretnék bemenni a fórumra, mert... Nem, a polgármester megkért, hogy ne engedjük be. De nem a szervező, hogy? A képviselője. A képviselő úr a szervező, Törő úr, és azt mondta, hogy belebeszéltünk, és jó, akkor Törő úr jöjjön ki és magyarázza el, hogy a két információ közül melyik a valós. És egyébként ez, amit ő most látott jelenetet, ehhez mit szól? Semmi közön hozzá. Értem. Ha tehetitek, támogassátok a Telexet, most akár az adótok 1%-ának a felajánlásával. És ha tudtok olyan eseményről, ahol vezető politikusok kampányolnak, azt írjátok meg nekünk az ügyelet@telex.hu e-mail címre.